A kérelem benyújtására kizárólag Kazincbarcika város közigazgatási területén, családi házas övezetben lévő ingatlanokban élőknek van lehetőségük. Eszerint a 120 literes szeméttároló edényzetüket 240 literesre cserélhetik le. A szeméttárolók cseréjének vannak meghatározott feltételei, amiknek meg kell felelniük a kérelmet benyújtóknak. A meglévő 120 literes űrmértékű edénynek sérülésmentesnek kell lennie, rendelkezni kell a korábban átvett edény birtoklására igazoló dokumentummal, ennek a másolata szükséges a beadandó új edény cseréjének a kérelméhez. Emellett a legutolsó hulladékszállítási közszolgáltási díj befizetését igazoló csekk másolatát is mellékelni kell a kérelemhez, ahogyan a ügyfélazonosítót tartalmazó számlalevél másolatát is mellékelni kell a kérelemhez majd. A kérelem letölthető az önkormányzat webes felületéről, a www.kazincbarcika.hu oldalról, vagy pedig személyesen átvehető a főtér 36 szám alatt ügyfélfogadási időben, illetve a kazincbarcikai polgármesteri hivatal főtér 4 szám alatt épületének portáján munkaidőben. A kérelem benyújtásának határideje 2019. február 15-e. A kérelem benyújtása személyesen Kazincbarcikán a főtér 36 szám alatt található szociális csoportnál lehetséges, vagy postai úton a 3700 Kazincbarcika polgármesteri hivatal főtér 4 címre, vagy pedig elektronikus úton a soc@kazincbarcika.hu e-mail címre. A kérelmek elbírálása a beérkezés sorrendjében történik, amennyiben a befogadható kérelmek száma eléri a rendelkezésre álló cseredarabok számát, a kérelmet elutasítják. Az edényzetek cseréje 2019 tavaszán történik, ami térítésmentes és nem jelent változást a közszolgáltatási díjban.